Sziasztok! Sziasztok! A mai részben a padlót fogjuk megmutatni, ahogy leraktuk, hogy került lerakásra, illetve az állófűtésnek a beépítését, nem is a beépítését, hanem a beépített állófűtést nem videóztuk le, ahogy beépítettük. A padlóból is csak egy rövid részt vettünk fel, ahogy raktuk a padlót, tulajdonképpen úgyis a végeredmény a lényeg. Megmutatjuk majd a rétegrendet, hogy került lerakásra. Az állófűtésnél meg már a beépített állófűtést, hogy mi hogy építettük be a helyére az autóba. Nekünk egy kicsit macerásabb volt, mivel hogy kicsi az autó, és így nem is oda került, mint ahova eredetileg terveztük az állófűtést. Szerintem mutassuk. Jó. Kezdjük a padlóval akkor. Visszaraktuk a szigetelésre az eredeti burkolatot, és ilyen acélcsavarokkal több ponton is hozzáfogadtuk az alvászhoz, úgy biztos, hogy ne tudjon elcsúszni, és erre fog majd rájönni ez a padló burkolat. Ezt úgy fogjuk majd ragasztani, azért van itt a nitró, mert föl van takarítva, de alatta azért lepucoljuk még nitróval is, hogy biztos, hogy normálisan oda tapadjon a burkolathoz ez a padló. Megmutatom itt a rétegrendet is. Hát ott az 1 centis hőtükrös polifón, arra rájött ez az eredeti burkolat, és akkor arra jön még rá pluszba ez. Remélhetőleg ez így jó szigetelést fog majd adni. A belső elrendezéshez képest sok helyen ki lehetne hagyni ezt a padlót, viszont úgy gondoltuk, hogy az egészet telibe rakjuk, mert hogy akkor az is ad egy plusz szigetelést. Túl sokat nem lehetne vele megspórolni. Súlyba igen, de ezt inkább bevállaljuk, és akkor valószínűleg jobb lesz a szigetelés. Talán itt is alulról jön a legtöbb hideg. És akkor most pedig megmutatjuk az állófűtést, már beépített és működő állófűtést. Itt jön ki a kipufogó, hátrafölé egy kicsit, hogy menet közben is lehessen használni az állófűtést, és megpróbálom levideózni az alját. Látszik, ott van bent az üzemanyagszűrő, ott belül ott jön ki a cső, ott jön ki a kipufogócső meg a levegőcső, az pedig ott van a kerékjáratnál, remélhetőleg látszik, majd oda kell valamit tenni, valami lemezt, hogy ne szórja elő sok szemetet, meg sarat, meg mindent a kerék. És hát most egyelőre erről a üvegről megy. Így van most megoldva, hogy egyáltalán be lehessen indítani. Az autónak a tankjába lesz majd belekötve a üzemanyagcső, onnét fogja majd szívni a gázolajat.
Remélhetőleg hallatszik a zajtól azért, amit mondok. Tehát ez lenne az állófűtés, és nekünk így kellett beépíteni. Nem a hagyományos módon, ahogy egyébként szokták. Mégse oda került, ahova eredetileg szerettük volna, terveztük, ott van az akkumulátor, oda terveztük, viszont azt, hogy ide került, így ott megspóroltunk egy csomó helyet, tehát ott lehet majd csinálnunk egy tárolót igazából, és akkor nem beszél így az állófűtés. Viszont mivel, hogy kicsi az autó, ezért ugye meg kellett emelni, ahogy látszik, egy olyan durván 14 centivel meg van emelve. Mindjárt megmutatom azt is, hogy miért. Ezt a csövet próbálom odébb tolni egy kicsit, mert marha forró. Tehát ott látszik talán, hogy nem közvetlen lefelé megy. Mindjárt megpróbálom még egyszer megmutatni. Tehát nem a hagyományos módon lefelé megy a cső, hanem ott van benne egy törés. Nagyjából egy olyan 10 centivel. Talán így. Tehát nagyjából egy olyan 10 centivel odébb megy ki a cső kifelé, mert ott alul ott minden útba volt nagyjából. Tehát ezt így lehetett megoldani. Ugye most így van lerögzítve. Ez a gyári tartója. Ez ide van csavarozva, meg ide van ragasztva. És akkor ezeket fel lehet szedni, azokat a csavarokat. A másik oldalon is persze meg van rögzítve. És hát tulajdonképpen úgy lehet szétszedni. Tehát próbáltam már, illetve hát nem próbáltam, hanem muszáj voltam szétszedni. Itt majd ez el lesz burkolva egy szekrényel egyébként, és akkor az úgy lesz megcsinálva, hogy hozzá lehessen férni, tehát hogy szerelhető legyen, hogyha bármi gond van, akkor szét lehessen szedni. És szét kellett szedni, mert hogy mivel hogy nem közvetlen alatta megy ki a cső, így próbáltam minél kisebb lukat fúrni. A kisebb luk az azt jelenti, hogy nagyjából egy olyan 6,5-7 centi lett a luk, ahol kimegy a kipufogócső. Ugye az érdekes igazából, mert ugye az meleg. És hát azt ugye körbe kellett szigetelni először, nem is tudtam, hogy mit csináljak vele. Mert hogy nem szeret, a fémnek ugye nem árt, viszont ugye itt van laminált parketta, alatta ugye ott van az eredeti burkolat, az is fából van, alatta ott a szigetelés, ez a hőtükrös polifon, és ugye ez félő volt, hogy ezek itt elolvadnak. És úgy oldottam meg, hogy nagyjából egy olyan, hát most így nem is tudom, azt mondja, hogy az ott másfél, 2, egy ilyen 5 centi, nagyjából 5 centi gyapot került a kipufogó csőre, ahol érintkezne a lamináltal, a hőtükrös fóliával, meg amik ott vannak. Na most ez azt eredményezte, hogy így igazából így rendben van, tehát a gyapot, ami a közvetlen a laminált mellett van, az már nem melegszik át. Egész kellemes meleget fúj. Elméletileg ez az állófűtés, ez orosz, legalábbis a leírása az orosz, szerintem kínai. Ez egy 5 kW-os állófűtés. Nem emlékszem, hogy a papírja mit ír, nem is tudom hova raktam, valahol elraktam a papírját fogyasztásba. 3-ason próbáltuk, ahogy ugye látszik, még nem sikerült leszigetelni továbbra se a hátsó ajtót, akkor ugye a tetejét, az oldala is még hiányos. Pont emiatt, hogy ugye hideg volt, és ugye azért volt fontos, hogy ezt erőltessük, ezt az állófűtést. És így ezen a 3-ason tesztelgettük. Így a fogyasztása az olyan 2,5 deci, nagyjából 2,6 deci 1 óra alatt,
és így szigeteletlenül, hát ugye, hogy csak ez az oldal van tulajdonképpen leszigetelve, meg hát a másik is persze, de ott azért elég hiányos, így 10 fokot, 10-11-2 fokot emelt a külső hőmérséklethez képest, és így evett meg 2,5 decit, 2,6 decit. Tehát remélhetőleg, hogyha rendesen le lesz szigetelve, meg felkerül a burkolat, akkor sokkal hatékonyabb lesz. Egyébként kellemes meleget fúj. Egész jó. Na, tehát az állófűtésünk az így alakult. Nem tudom, hogy valaki járta már így, hogy nem a hagyományos módon kellett beépítenie. Így most rengeteg helyünk megmaradt. Tehát ott lesz akkor ugyanúgy egy plusz tároló, mert ugye az akkumulátor az nem ott lesz, az csak így ideiglenesen van berakva, arról megy most a állófűtés. Ja, az energiafogyasztása, hát arra igazából hát az orosz leírás túl sok mindent nem ír, sőt amúgy se ír semmit szinte, csak annyit, hogy rakjuk össze és működtessük, és akkor ahhoz képest írt egy ilyen fogyasztást, az talán egyébként körülbelül stimmel amúgy, de amúgy egyébként egyenlően nullával a leírása körülbelül. Hát az indulásnál ott egy kicsit nagyobb áramot vesz fel, de egyébként szerintem jelentéktelen, tehát igazából szinte alig fogyaszt, illetve hát talán akkor, amikor visszahűti magát, akkor egy kicsit nagyobb. Nincsen lakatfogó műszerrel, meg itt nem akartam vacakolni, úgyhogy nem tudom, hogy hány ampert vesz fel induláskor, meg leálláskor, meg menet közben, de szerintem nem vészes igazából. Jó, kellemes. Na hát nagyjából ennyi. Ha valakinek van valami hozzászólni valója, hogy mit gondol erről a beépítési módról, akkor írja meg nyugodtan. Én más nem tudtam kitalálni. Abszolút áll rendesen, tehát nem tud megmozdulni, nem tud felborulni, nem tud kifordulni a helyéről. Majd itt mellette, ami lesz szekrény, majd még az is fogja tartani, tehát hogy még plusz még az is ad neki majd egy tartást. Ez ugye, amin ül, ez a fa, ugye ennek 3 oldala van itt egy, van hátul, meg van a másik oldalán. Mindjárt megmutatom. Hát ugye ott a másik oldala, ez csavarozva van, meg ragasztva is, az is, tehát igazából az szétesni nem tud, kiesni nem tud a rázkódástól sem. Elől meg ugye azért kellett hagyni helyet, hogyha bármi van, akkor hozzá lehessen férni, szerelhető legyen. Ne az legyen, hogy ha gond adódik, akkor soha többet nem lehet szétszedni, mondjuk például. Próbáltam úgy összerakni, illetve hát ahogy mondtam, le is teszteltem. Nem könnyű, de szerelhető mindenképpen. Jobban örültem volna neki én is, hogyha hagyományos módon sikerül beépíteni. Egyébként oda-hátra sikerült volna úgy berakni, ahogy mindenki szokta. De itt jobb hely lesz mindenképpen. Ja, és még a termosztátot nem mutattam meg. Hát ez egy ilyen kis egyszerű termosztát. Belelóg a kábel, mindjárt próbálom elrakni innét. Ez egy tök egyszerű termosztát. Semmi különleges. Most már bánom egy kicsit, hogy nem a másikat választottuk. Nem is az ára miatt nem azt választottuk, mert igazából nem sok különbség volt árba a kettő között, hanem hogy minél egyszerűbb legyen. Elméletileg a másik ugye az ad plusz információkat, talán akkuszintet is mutat, meg mit tudom én, mindenféle ilyen nyavaját. Hát aztán ez lett, egyébként jól működik. Sima ilyen kis tekerős potméter. Beszél.
Igaz, azt nem érteni, hogy mit. Kínaiul beszél. Érdekes, hogy a orosz állófűtés kínaiul beszél. De elméletileg ez is mutat hibákat amúgy, tehát valahogy ki lehet belőle csikarni. Hát remélhetőleg nem fog mutatni hibákat, és így fog működni, ahogy most. Tehát ez a termosztátja, ez majd egyébként nagyjából ide is fog majd kerülni. Ezen a részen lesz valahol felszerelve a falra. Ennyi volt a két videó, a padló és az állófűtés. Hát a padlóhoz szerintem sok minden nagyon nem lehet hozzáfűzni. Az állófűtéssel kapcsolatban, hogyha valaki másképp építette volna be, akkor azt írjátok meg, hogyha van valami más jobb ötlet, bár ez most már így marad. Most már beépítettük, úgyhogy marad így, ahogy láttátok a videóba. Aztán most, hogy már működik a fűtés, így remélhetőleg tovább tudunk menni az építéssel. A padlót egyébként azért volt muszáj lerakni, mert ugye arra raktuk az állófűtést, ezért volt fontos, hogy azt minél előbb lekerüljön a helyére, hogy lerakjuk. Jó, hát ebben a részben ennyi fért. Majd jövünk a következő résszel. Lájkoljátok, hogyha tetszett, vagy ha nem, akkor is legyetek szívesek, iratkozzatok föl, aki még nem tette meg. Itt egy fül. Aki még nem tette meg, az iratkozzon fel a csatornára. Aki meg feliratkozott, az meg figyelje majd az értesítéseket, és akkor majd jövünk az új videókkal. Igen. Sziasztok! Sziasztok!